Sziasztok, én Roli jönnék, és ma egy 1v1 csatár versus kapus szeretnék bemutatni. Két szempontból fogjuk. Az első a csatár szempontjából lesz, a második a kapus, nézzétek is meg. Na, nézzük is. Ugye, jön a Bence, a csatár, kimegyek rá, csinált egy lövőcset, én erre elfeküdtem, ugye, mert azt hittem, hogy lőni akar. Ugye ő elhúzta balra, és már csak be kellett pöccinteni a kapuba. Nézzük meg még egyszer. Kimegyek rá, lövőcsel, elfekszek, és már csak bepöccintette a kapuba. Na, nézzük meg a kapus szempontjából is. Egy pillanat. Na, itt is vagyok, és most a kapus szempontjából szeretném mutatni, először nézzétek végig. Na, kezdjük az elejétől. Ugye, itt kimegyek rá, a Bencére csinált egy lövőcselt, ugye, és próbálta kitolni, de a lábammal visszahúztam. Az átemelést nézzük. Éppen le vagyok ereszkedve annyira, hogyha laposan lövi, még le tudjak érte vetődni, de hogyha magasan elkapjam, és nézzük a másodikat, ugye kimegyek rá. És a Bence, ugye itt látjátok, olyan lenne, mintha megbotolna, elvesztette a labdát. De ilyenkor, amikor kimész rá, a csatárt éri egy úgynevezett helyzeti sokk is, mivel ugye, mert azt hiszi, rávetődsz a lábára, vagy úgy, hogy kikanalazod előle. És ezért a Bence hirtelen megállt, mert azt hitte, rávetődik a lábára, ugye a labda elmaradt tőle, nézzétek meg, a labda elmaradt tőle, én még megfogtam. Nézzük csak. Ugye kimegyek, leereszkedek, ugye csinált egy lövőcset, megpróbálta elhúzni, de még épp kikanalaztam a lábammal előle. Aztán látjátok épp, hogy annyira le vagyok ereszkedve, hogyha még laposan lövi, akkor leérek, de hogyha magasan, látjátok, elbírtam kapni. Hogyha lentebb ereszkedek, ezt nem értem volna el, vagy csak nagyon nehezen. Ugye kimegyek rá, itt azt hitte, rávetődik a lábára, elvesztette a labdát, és már vége is. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem segítettem benne, akár kapusok vagytok, akár csatárok. Ennyit akartam mára, én Roli voltam, sziasztok!